Sziasztok! Ez a mai kis bemutató a Hoka legújabb versenycipő modelljéről, a Cielo X1 2.0-ról fog szólni, amit itt a kezembe tartok. Már ránézésre is nagyon kis formás cipő, és nem érzitek, de a súlya is nagyon könnyű. Sokat dolgozott rajta a Hoka, hogy lefaragjanak az előző modellhez képest még egy jó pár grammot, és sikerült is nekik. Menjünk végig szerintem kívülről befelé a cipőn. Kezdjük a felső résszel, ami egy ilyen szőtt anyagból van. Látszik is, hogy nagyon vékony, szinte az ujjam is átlátszik. Nagyon jó légáteresztő, nagyon könnyen szárad, ha esetleg vizes lesz, és a súlya is ezáltal nagyon könnyű. Ezután a középtalpat nézhetjük meg, ami kétféle habból áll. Ez a kékes, amit láttok, ami közelebb van a felső rész, ez egy puhább hab, ami a cipő kényelmét hivatott szolgálni. Az alatta lévő fehéres, egy keményebb hab, ami viszont a dinamikát és a stabilitást szolgálja, és ezáltal a kettő kombinációja adja meg azt a különlegességét a cipőnek, hogy dinamikus, mégis elég stabil. Ez a két hab találkozásánál egy hajlított karbonlemez van, ami tényleg csak is a sebességet és a dinamikus futás élményt szolgálja. Nagyon pattogós élményt biztosít a benne futónak, de ez egy hátrányt is jelent, tehát nem mindenkinek való ez a cipő éppen ezért. Aki nem képes egy 4-4-15-ös tempójú futást előadni, annak nem ajánlom ezt a cipőt. Kifejezetten gyors futásra, kifejezetten versenyre van ez a cipő kitalálva. Edzésre se nagyon érdemes használni, esetleg nagyon gyors résztávos edzésekre. Viszont ha meg gyorsan tudsz futni, akkor ez egy nagyon jó társ abba, hogy minél több egyéni csúcsot, minél szebb időeredményeket tudjál futni. Szóval, ahogy említettem, ez a cipő egy nagyon gyors cipő, emellett a Hokára jellemző kényelem is jelen van, tehát gyakorlatilag a Hokának a kényelem volt az egyik alapvető erénye, amit az évek során próbáltak a dinamizmussal együtt párhuzamosan fejleszteni, és a versenycipőikbe bele fabrikálni, és ez szerintem nagyon jól sikerült ismételten. A cipő nagyon jól tartja amúgy a lábat, látszik a sarok kialakítás is, nincs minimalizálva, puha kényelmes, de nagyon jól körülöleli az ember lábfejét. A nyelv is széles, nincs a cipő oldalához rögzítve, ezért szükséges azért jól beállítani a futás kezdetekor, mert hogyha esetleg nem jól sikerül ez, akkor a kényelmet azért ez nagyon tudja befolyásolni. Azt hozzá kell tenni, és most megmutatom a talpat is, hogy a súlycsökkentés érdekében azért kompromisszumot kellett a Hokának is hoznia. Itt a sarok részen egy elég nagy kivágás van, ami azért egy minimálisan, de csökkenti a stabilitását a cipőnek. Így akinek pronáló a lábfejállása, tehát egy kicsit befelé dől a bokája, annak azért ez a cipő nem feltétlenül jelent megváltást, annak ellenére, hogy ő is tud benne gyorsan futni, de sokkal inkább igénybe veszi a külső lábszárizmait, sokkal jobban fáradáskor, sokkal jobban fogja megterhelni az izomzatot, mind azoknak, akiknek egy alapvetően neutrális lábállásuk van. Azokat ez nem fogja zavarni, azokat viszont, akiknek egy minimális pronáció is már van a lábfejállásukban, azokat eléggé fogja zavarni, és olyan izomlázat érezhetnek majd egy hosszabb futás után, ami nem feltétlenül egy jó élmény. Azoknak az embereknek se kell azonban kétségbe esni, akik nem passzolnak ehhez a cipőhöz, így fizikai adottságaik alapján. Nekik például a Hoka Rocket X2 modellje egy szintén jó választás, szintén egy nagyon gyors cipő. Lehet, hogy egy pár grammal nehezebb, mint ez, de ettől függetlenül szerintem hasonlóan gyorsan lehet benne futni, úgyhogy nyugodtan azzal is próbálkozzanak. Természetesen mindenkinek jogában áll kipróbálni ezt a cipőt, de mindenféleképpen futópados tesztelést, pár perces futópados kipróbálást ajánlok, mielőtt az ember beleugrik. Tehát ne neten rendeljük meg lehetőleg, ha tudjuk, hogy egy kicsit is kételjeink vannak a lábállásunkkal, meg ezekkel kapcsolatosan. Tehát akkor összegezzük, hogy mit tudunk a cipőről. Egyértelműen versenycipő,
kifejezetten versenykörülmények közé van tervezve. Nagyon könnyű, nagyon dinamikus, nagyon pattogós futás, ami kell, hogy legyen neked egy neutrális lábállásod, mert a pronáló lábállást azt nem preferálja, nem támogatja, ott nem segít. Továbbá gyorsan kell benne futni, én 4-4-15 közé teszem azt a tempót, amit ez a cipő kíván, aminél lassabb tempóban gyakorlatilag nem esik benne kellemesen futni. Úgyhogy mindenki, aki magára ismert az előzőekben, neutrális lábállása van, gyorsan akar benne versenyezni, pattogósan szeret futni, annak ajánlom ezt a cipőt.